Móricz Zsigmond, Árvácska. Részletek. A kicsi valahol a szabadban játszott egyedül. Olyan furcsa kislány volt. Szeretett egyedül maradni, s mindennel el tudott mulatni. Hol a pokolba vagy? Gyere be, rád zárja a mama az ajtót, mert megyünk a temetőbe! A kislány nem értette. Miért zárják ő rá az ajtót? Hiszen ő is megy a temetőbe. Emlékszik, tavaly volt először odakint, s feledhetetlenül belenyomódott emlékébe a nagy-nagy gyönyörűség. Soha olyan jól nem érezte magát a család között, mint akkor. Karácsonykor rendesen kizavarják, mikor díszlik a karácsonyfát, s neki az ajtó előtt kell lenni a hidegben. Csak későn ereszték be, mikor már énekelnek és imádkoznak a fa előtt. S ilyenkor ő már alig bír örülni, annyira megfázik mindig odakint. És neki nem is adnak semmi ajándékot. Azt nem is lehet érteni. Azt mondják, rossz vagy. Ugye, mama, Árvácska nem jön? Ugye, mama, nem szabad kijönni velünk Árvácskának? Ugye, mama, Árvácska itthon marad és rá lesz zárva az ajtó? Ugye, mama, mama nem mamája Árvácskának? Nem, hát na! Rikácsolta, s azonnal elfordult, mintha nem akarna Árvácskának a szemébe nézni. Ki az én mamám akkor? Vergődött az 5 éves. A te mamád, ez egy jó félelet, ott tegye meg a fene, ahol van. Még csak egyszer sem keresett meg. Az orrát ide nem dugta, hogy lássa a magzatját. Rosszabb a kutyánál. Hát akkor ki az én papám? A te papád, majd megmondom, ki a papád. Ha kimégy az utcára, minden bácsinak köszönj, mert nem tudod, melyik a papád. A te papád az ismeretlen katona. Árvácska tovább már egy szót se szólt, csak visszahúzódott a sarokba. Végre elkészült a család, és elmentek. És csak ugyan rázárta a mama az ajtót a kicsi Árvácskára. Mikor magára maradt a sötét előszobában, levetette magát a földre, s jajveszékelni kezdett. Hiába. Senki se felelt, senki se hallotta, s ő érezte, hogy nem is fogja többé meghallani senki. Soká feküdt a hideg földön, s még el is aludt a hosszú sírásban. Mikor felébredt, egészen sötét volt. Föltápászkodott, s rázta a hideg, vacogott a foga, s remegett mind a 2 lába, s az egész teste. De azért nem felejtette el, hogy neki a mama nem mamája, s a testvérek nem testvérei. Erre ismét sírni kezdett, és rettenetesen sóvárogni kezdett a szülei az igazi szülők után. Akár élnek, akár halottak. Hirtelen valami jutott eszébe. Gyufát keresett elő, s addig még megtalálta. Lekuporodott a kemenci melletti sarokba, s egy szék alá bújt, ott meggyújtott egy szál gyufát. Édesapám. Azután egy másik gyufára gyújtott, s azt sóhajtotta. Édesanya. És az így ment mindaddig, míg valamennyi gyufa el nem égett. Akkor odahajtotta a fejét a széklábához, s imádkozni kezdett. Mi atyánk, ismeretlen katona, jöjjön el a te országod.